betiltak az újságok tavaly karácsonykor. Szerdától este 6-ig járhatnak az autóbuszok. Lehet már inni, de csak otthon. Miért kevés a szappan és a mosópor? Ezrek állnak sorba cigarettáért. Lett a munkanélküliség. Mikor indul a harcot? 1 év telt el azóta. A szeretet ünnepére készülnek most is az emberek. Jungelvtárs, nem jött lakógyűlésre. Gond van a diákjaimmal? Zavarják a lakókat? Át akartam hívni estére halászlére. Jó csípősre csinálom. Sajnálom, de dolgoznom kell. Szenteste. Hát ez van. Kellemes ünnepeket, Grini. Kellemes ünnepeket. De a közelgő ünnep nem csak a gyerekeknek szerez örömet. Boltjaink és áruházaink sok-sok ajándékkal várják az idősebb és ifjabb vásárlókat. Jungelvtárs? Igen, segíthetek? Szeretnék megtanulni németül. Sajnos nem érek rá. Magát ajánlották. Nem tudok több diákot vállalni. Jól megfizetem. Sajnálom, akkor sem. Kitől hallott róla? Hát az újságból. De nem hirdettem. Hát akkor biztosan egy barátomtól. Viszontlátásra. Viszontlátás. Boldog karácsony! Boldog karácsonyt, Jungelvtárs! Menekült magyar üzenetet közvetítünk otthoni hozzátartozóikon. Rátérek az üzenetekre. Az első jelzés, és így szól. Gyere kicsim, gyere jeligére, Miskolcra, és a 2 vénlánynak üzeni, uszi, hogy jól van Angliában. Siófokra, a sánta szakácsnőnak üzeni Péter, hogy Amerikába utazik. 25 házhoz Tatabányára üzeni Bilut, hogy Angliában van. Tomi üzeni Nandinnak, hogy Panci megérkezett sógorékhoz. Péter 1957. december 24-e. Nyugalom. Megvettem a könyveket, ahogy mondták. Nyelvkönyv, szótár, még egy szótár. Munkafüzet. Tudja, hogy ki vagyok? A német tanár. Azt is tudja, hogy mi lesz a feladata? Németet tanulok, nem? Csak vicceltem. Maga itt él?
Azt hittem valami belügyes épület. Aztán látom, hogy egy bérház. Ez egy konspiráltakás, Radnai elvtárs. Azért tartjuk fel, hogy mi mindig nyugodt körülmények között találkozhassunk. Nyilván nem lenne szerencsés, hogyha a kollégái azt látnak, hogy maga belügyes épületekben mászkál. Nyilván. Hát mégis mit gondolnának? Hát nem azt, hogy németre járok. Mikor is szervezték be? November 22-én. Egy igen meggyőző elvtárs. Hazafias alapon. Láthattam én valamelyik filmjét? Hát most volt legutóbb az a szilvási adaptációm Rutkaival. Láttam, hogy eddig nem volt lehetősége külföldre utazni. Ez nyilván bosszantja. Díjat kaptam Locarnóban. Nem vehettem át. És azt reméli, hogy mostantól minden más lesz. Azt reméli, hogy bosszút állhat néhány kollégáján. Mert ha ilyenek járnak a fejében, nagyon rossz helyen jár. Azt remélem, hogy eljön az idő, amikor csak a filmjeimre kell koncentrálnom. A hálózati neve mostantól Pudovkin. A jelentéseit a néven írja. Hetente elhozza nekem, és én továbbítom a minisztériumba. Nem lehetne Fellini? Fellini foglalt. Meggyőző elvtárs megtanított a jelentést írni? Egyes szám 3-ban, egy példányban differenciálni a tudatos ellenség és a megtévesztettek között. Nagyszerű. Kezeket fel! Te hülyed! Boldog karácsonyt! 50. heti jegyzőkönyvek. 51. heti beosztásom. Egy óraból 12 óra adja. Itt London. Jó reggelt, hölgyeim és uraim! Az angol rádió híreit adjuk a 49 méteres sáv egy hullámhosszán. 17 óra vacsora Markóéknál. Janka nagyon készül. Egy hullámhosszán, a 31 méteres sáv egy hullámhosszán. Programod van? És a 25 méteres sáv egy Le kell még gépelnem egy halom jelentést. Frissítenem kell az ügynöklistát. Andris, majd frissíted jövőre. Karácsony van. Ma reggeli 5-kor. fontosabb híreink a következő. Neki is. Ott leszek. Az amerikai 9... Nézd, csak ezt majdnem elfelejtettem. Janka küldi. Köszönöm. Csókolom. Jó napot! Jó napot! Boldog karácsonyt, apa!